volt része. Mit tudom én, ez itt hanyadik ágazat, értezés? Hát de igen, ebben a házasságban csak én vagyok. Hát érted, itt ez a lényeg. Az, hogy én nekem is házasvérem, az már egy másik apám. És ugye az anyukámék ott építettek Majsán. És hát ugye, mikor az anyukám meghalt, akkor én átmentem Majsára, és ott ügyvéd előtt én lemondtam az érdésztetőt, meg is van az a lépés. Az öcsémnek még elküldték, az úr is akkor fordították meg, az öcsém. Mit gondolsz ezt a Zsuvát, amíg innen elkezdődik a nagykaputó? Ha utána jártunk, tényleg Én nem tudom, figyelj, fogalmam nincs. ezt a Zsuvát, hogy a nagykaputó csak ha voltunk egy kóbásznál, ez mennyi takarítják? Mit gondolsz? Nem tudom. 800 000. Innen, ami itt van, azt mondta, ez 800 000 forint. Hát de itt csak gaz van. Meg a tuskó, mert nem lehet neki összevonni a galjakat, és Sándorfalvára kő neki elvinni 10 000 tonnára. És külön kő neki válogatni az üveget, a téglát, a és cserepet. amiért ott elviszi innen oda, ott is ahány tonna, annyi mit tudom én hány 10 000 forintot kell fizetni. Ezt egy deszkát... Megkérdezheted egyébként a Nem ismerem azt. Itt lakik a lánya az utcában, Na mindegy, nem mindegy, szóval... De végülis lényegtelen, hogy lényegtelen, ismerem, vagy igen, nem csak ismerem. azért mondom, hogy jusson ez eszedbe, egyik, a másik Hát, nő. Szóval én, tudod, én mondtam, Ez butaság volt, így ezt a Zsuvát. Valaki fogadott... Jó, már nem tudsz mit csinálni, Mártika, ez már így van kész. Szóval az igazság, tudod, én mindig tiszteletbe tartottam az apámnak, hogy ő mit akar. Mi a falat? Néni este! Le a falat, ilyen téren. Szóval ő azt mondta, hogy nem, akkor... Ez így gázolt, ugye, és elbizonyították. Hát szerintem ez csak ide előtt volt, majd ide. Mert ott van neki járni De hát az palasztos. Ja igen, az palasztos. Hát ide csak valami gásztuszat, az nem tudom. Forint! Figyelj! Forint! És akkor most engem ez rohadt